Hello, sziasztok! Ez itt a második rész. Feli vagyok. Van. És vagy folytatjuk tovább a kalandunkat. Hát, na, jó, kezdjük. Most este van. Este fejeztük be, van egy pár skeleton, ahogy látom. Látod? Nincs szemed? De... Kemencébe. Tessék? A kemencébe Miért? legyen üveg. Ó, de sok. Mit barkácsolsz? Most szerintem bányászni megyünk. Nincs csákálni. Kéne kaja. Hát jó. Van Enderman. De nincsen csákányom, el van használódva a csákányom. És nincs kő. De van. Nálad van? Ott. Kőne. Kő. Kösz. Basszus, meg! Le! Azt a hülye kicsi zombi anyádat. Hoppa, skeleton. Utálok. Csak ezt le! Gyere, itt vannak a cuccai. Felvettél a kardomat. Igen? Igen. Utálok. Júj. Jó lenne ablakozni. Van vasértű. Igen. Na, nekem vasértű. Bányáztam. Csórát. Ezt időszak. Csinálhattam volna lapot, és akkor kevesebb lett volna. Mit csodálsz? Csinálhattam volna lapot, és több lett volna. Nem mindegy. Mondjuk összed. Tető nélküli ház. Majd csinálom tetőket. Váltságon. Kell csákány? Nem. Jó, most már mehetünk. Jó, várjál. Ne énekelj, jó? Na, Utálok. egy pár pók megy utána. Vigyázz, creeper! Vigyázz! Vigyázz, pók, creeper! Gyere! Hoppa! Boom! Nem akar! Ó, zombi! Na ne! A rajzhús is finom. Finom? Jöjjön már kell a fiamat, úristen. Nincs zombi. Minden gép! Skeleton! Uáááá! Gyere, szőke cigány, gyere! Nem is sebződtem, figyelj! Én se? Kiégett az összes üveg. Vagy csak 10.
Akkor tedd be. Jaj! Tessék, fogd meg, tedd le. Na már. Miért veszem ki követ? Mi? Miért veszem ki követ? Nem vettem ki követ. Fát vettem ki. Vagy menjünk bányászni? Hát igen, nem. Jó, jó. Na menjünk. Van kajád? Adjál nekem is. Jó, rohadtus. Hát, ha nincs más. Az igen. Még jó sok zombi tölték. Na erre menjünk erre. Tudsz erre bányát? Hát keresünk. Honnan tudnék? Amúgy is. Hát ha lesz bárány is. Van bárány? Mondom, hát ha lesz. Majd nem tudom, merre vagy. De hogy lehetsz ennyire szerencsétlen? Mondom, gyere el, és elmész másfele. Nem mondtad. Mi? Nem mondtad. Hogy nem mondtam volna? Nem mondtad. Na majd meglátod a videóban, jó? Hol vagy? Igazok egy tökönél. Van egy csomó tökünk. Biztos. Menj vissza a házhoz. Na, hol vagy már? Még 150 méter. Ott fordulj meg, fordulj meg! Maradj ott. Arra fele nem volt bánya. De. Au. Kéne valami tápláló kaja. Hát van tök. És amúgy bocsi azért, hogy ilyen a játék nekem, ahogy megyek előre fel, úgy töltődik be a map. Úgyhogy kicsit hura, de... Igen. De csak lámpás kapok. Van 12 meter maguk. Tök? Ha? Igen. Na akkor már lesz tökünk. Te is. Ott van, mondjam van ez a betűt. Ott van az a 4 barkácsolásnak az, hogy hívják. Így kocka. Na oda tedd be a tököt, és akkor lesz betű magad. Jó. De nem tudom, hogy kell learatni, úgy, hogy tudja lenni. Miért mész arra? Mert így ahogy nekem töltődik be falam a plátok errefele alagútrendszereket, barlangokat. Kell a csirke. Ő hát mindjárt elfogjuk a kaján. Tessék. Én épp vadászok, az enyém! Kaktuszt ültessünk. Minek? Tej, kaktuszt. Itt van egy bánya, ja, nincs bánya.
Úgy jó sok a disznó. A malac. Bányászni jöttünk, de vadászunk. Bárány, ilyen! Hol? Öld meg gyorsan. Nem lehet a gyakja. Mi? Nem lehet a gyakja, meg a gyakja. Hát csak ide a gyakja, túlsodra. Ott arra lent jól néz ki. Van már. Hé, azt hiszem az ott egy bánya lesz, hé. Most nem tudom, hol vagy. Itt. Itt vagyok előtted, erre. Jobbra. Balra. Jobbra. Úgy egyenesen. Mi nem mondta, hogy jöjjek át a Tom. Mert én nem látom. Itt vagyok. Hova siet? Arra nem bánya van? Le kellene töltsél egy új Minecraft, vagy valami. Megyek utána a feleség. Mi az? Hoppá. Ott lent vajon van valami érdemes lemenni, vagy nincs? De lehetőleg úgy csináld már, hogy lehessen feljönni. Vigyázz! Jaj, de... Magad alatt sose állsz. Szerintem nem sok minden lesz arra. Egy fél szívem van csak. Mi az? Enderben volt előttem, vigyázz! Enderman. Nem nézek egy... Csonti! Azt a mindenit! Meghaltam. Vedd fel már a cuccaimat. Basszus, én is szökök. És most alig tudom, hogy merre van. Hát igen. Ilyen ez a Minecraft Survival. Remélem erre van. Bárány. Ugye megijedtél? Felvetted a cuccaimat? Hát, Jó, én megöltem egy bárányt. akkor már van 5 bárány. Jó, akkor még egy csak. Ó, állj meg! Menj vissza a házhoz!
Miért? Olyan, majd körülött csináltunk egy. Na, hol vagy? Megyek vissza a házhoz. Elmentünk arra, megkerültük a hegyet, jöttünk vissza, és itt vagyunk a ház mellett. Az így. Látlak. Három kajacsíkom van, mert sprinteltem egy folytába. Már beteszem amiket. Kéne még egy gyapjú. Már süssünk kaját! Van keményebb a pasit. Most sül a kirtahús, és már tud sülni a marhús. Jó. És én már kraftolok egy Add már a cuccaimat. ágyat. A cuccaimat. Meg ami még volt, azt még betettem a vizébe. Na, de lántakóba. Hol lesz az ágy? Így itt? Hát, itt ne. Így. Így. Hé. Így itt. Na akkor legyen francia ágyunk. Itt lesz az egyik, ott a másik. Kicsit bugos. Mi? Kicsit bugos. Most miért lőtted ki? Mindegy. Kicsit bugos, de hát. Ja, itt lenne így. Hey. Ott van két csirkehús. Nem, 5. Hoppá. Ilyeneket vajon hogy lehet csinálni? Jé! Ott a kaját. Jó, itt lesz a másik ágy. Jó? Mi? Itt lesz a másik ágy. Jó. Nekem jó. És akkor el kéne falazni, nem? Nem jó, hé, állj meg! Mi van? Belemegy az ajtóba. Tényleg lesz egy folyosó, és akkor már kezdtek meg elmozdulni el. Ó. Majd tegyek ki minden kicsit. Na hát, emelád is ágy lesz. Miért? Miért? Ja, jó. Nem tudok aludni, francba. Szivacs. De... Jó. Megint benne leszünk a lány. Pedig kell nézni, én így gondoltam, hogy akkor itt lesz a konyha, itt maga a szoba.
Még ez jó első. Nekem jó. Yes. Hát lassan be is lehet fejezni. De te most miért laponként rakod? Nem, most lappal kezdem. Ide egy kicsit ezt kell csak. Van 3 steaked. Álljál meg. Kösz. Nem eszem meg. Üsd meg jól azt a kemencét. Kívül ment. Picit zsúf volt, de hát... Hé, gyere vissza. Ezt a két chestet, ez le a konyhába. És ide nem kell annyi. Itt csak a fegyverek össze. Letetted? Le. Na jó, hát akkor... Így tetted le? Mi? Miért tetted le? Miért? Így tetszett. Akkor üsd ki innen ezt a kemencét, tedd le egymáshoz és nyomozzuk a ide. Jó. Nem. Jó van az így. Hát ide hol? Na. Csúnya. Jó van az. Üsd már ki! Nem ütöm. Majd legfeljebb a harmadik részbe. Na jó, hát akkor... Második résznek itt vége lenne. Feri voltam. Megvan. Ha tetszett a videó, lájkoljatok és iratkozzatok fel. Köszönöm, hogy megnéztétek. Hello! Sziasztok.